Hatalmas lelkesedéssel és nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztünk lesz, amelynek alanya az előttem levő dobozból már kiszedett Honor 600 Pro. Na most, hát ez sokféle módon meg lehet közelíteni ezt a telefont. Először is mondjuk el, hogy ebbe a dobozba egy Type-C kábel van, még egy tokot sem kapsz hozzá, szóval félre is teszem. De itt van a készülék a kezemben, és szerintem elsőre látszik így már a hátlapján, hogy ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon akar emlékeztetni az iPhone aktuális Pro modelljére, mert hát nagyon hasonló ez a kamera kialakítás, és mielőtt még belevágnánk itt a dolgokba, elmondom nektek, hogy számos más helyen visszaköszön az iPhone-ra való emlékezés. Ugye itt mágikus sziget van a dinamikus sziget helyett, van oldalt kameragomb, ami AI gomb is egybe, de ugyanúgy lehet programozni, mint ahogy az iPhone-ban. Ugyanúgy vannak az ívek a telefon oldalain, benne van az áttetszőség a Liquid Glass helyett, szóval, hogy végtelen sok olyan pontja van ennek a telefonnak, ami miatt nagyon emlékeztet egy iPhone-ra, és a haba tortán, hogy nem csak ebben a fehér árnyalatban lehet megvásárolni, hanem van belőle olyan narancsárga is, pont olyan narancsárga is. Szóval, hogy ez egy kicsit az európai ízlésvilágnak egy kicsit túlzás, egy kicsit túl sok, egy kicsit túlságosan harsányan látszik rajta, hogy miből vették az ihletet, és nem is titkolják, tehát, hogy ez egy olcsósított iPhone akar lenni, és azt gondolta a Honor, hogy így majd azok, akik eddig Apple-t használtak, azok majd milyen nagy örömmel vesznek a kezükbe egy olcsóbb valamit, amin nagyon hasonló dolgok vannak, mint egy iPhone-on. De azért ez egy androidos telefon, és egyébként pedig ugye a 600 Pro-ról azt kell tudni, meg ugye egyáltalán a Honornak a számozott szériáiról, hogy ugye ez elindult jó régen, és a Honor 90 még abszolút középkategóriás volt, a 200 Pro az már egy ilyen felső középkategória, a 400 Pro az még inkább, és a 600 Pro az már azért sok szempontból karcolja a csúcskategóriát, de azért nagyon ügyesen vigyáztak arra, hogy ne érje el a Honor Magic 8 Pro-nak a szintjét, vannak bizonyos kompromisszumok, amit meg kell hoznod, de cserébe olcsóbb, és hát ettől még nem lesz olcsó, mert Magyarországon ez 350 000 forintba kerül, ami sok pénz, és hogyha kinézünk Európába, akkor is azt látjuk, hogy ilyen 800 euró körül van az ára, ez ugye a 12 GB RAM-ra és az 512 GB belső tárhelyre vonatkozik, van egyébként belőle 250 GB-os, meg 1 terás is, de az a két verzió, az a mi régiónkban nem kapható hivatalosan, szóval ide elvileg csak az 512 GB-os változatot hozták el. Na most, ha körbenézed a telefont, akkor hát miután ugye nagyon hasonlít egy iPhone-ra, ezért ugye a méretek is, meg a formák is nagyon hasonlók lesznek, de ez egy 200 g-os telefon, tehát nem túl könnyű, aminek a legfontosabb oka az, hogy van benne egy bődöltes akkumulátor, mert 6400 mAh aksit tettek bele, és az jóval nagyobb, mint amit akár az iPhone-hoz, akár számos más nevesebb androidos gyártó, szóval, hogy üzemidőben valószínűleg nem lesz vele gond, de erre majd egy kicsit később kitérünk. Ha pedig nézegeted a készüléket, akkor azt fogom mondani, hogy igen, ez össze van rakva, jó az anyagminőség, jók az összeszerelési részek, szóval egyáltalán nem egy rossz készülék így első blikre. És a koronát igazából a kijelző teszi fel rá. Ez ugyanis egy 6,57 hüvelykes OLED kijelző, ami 120 Hz-es frissítésre képes, nem LTPO, szóval 30, 60, 90 és 120 között váltogat. Viszont hát fénysűrűségben nagyon erős, ugye ez már a sima Honor 600-nál is el tudtam mondani, hogy ugye azt ígérték, hogy 6000 nit lesz, és 6000 nit is lett. Szóval, hogy ha tényleg lemérjük műszerrel, akkor azt mondhatjuk, hogy ez egy rendkívüli módon fényes kijelző, és ezzel együtt viszont azt is lehet mondani, hogy nagyon szépen el is tud sötétedni, tehát 1,1 nitet mértünk a legsötétebb körülmények között, vagyis este sem süti ki az ember szemét, tele van mindenféle ilyen tüvös, autentikált védelemmel, plusz van benne egy 3840 Hz-es PWM elsötétítés, és ez azt jelenti, hogy ez direkt napfényben is remekül látszik, akkor, ha nincs marha meleg kint, mert akkor azért ez a telefon is kicsit visszaveszi a maximális fényerőt, hogy ne melegedjen túl, de összességében azt lehet mondani, hogy igen, ez marhára el van találva ez a kijelző, jó ránézni, szemkímélő is, nagyon fényes, abszolút csúcskategóriás a kijelző. Ha oldalról nézzük a telefont, akkor ugye lesznek a szokásos gombok, és alattuk van egy süllyesztettebb gomb, ami ugye az extra gomb nem olyan kameragomb, mint az iPhone-on, tehát nem ez az oldalra simogatós, zoomolós hanem egy olyan gomb, amit ráprogramozhatsz mindenféle egyéb funkciókat is, és alapvetően hát ilyen smart gombként lehet rátekinteni. Nekem örömteli, hogy a süllyesztet nem nyomom meg véletlenül, de egyébként figyeltek arra, hogy
A egyszerű megnyomásra egyébként gyárilag nincs hozzárendelve semmi, de be tudod kapcsolni természetesen menüben, de alapvetően ez úgy van kitalálva, hogy ha kétszer vagy háromszor nyomod meg, akkor csináljon valamit. Alul van hangszóró, felül ugye szintén van a beszédhangszóró, de kapott egy kivezetést hátrafelé. Az alsó hangszóró jóval erősebben szól, de ettől még a sztereó élmény elég jó benne, és a hangminőség is király, kihangosítva. Két SIM-et tud fogadni a SIM-tálca, plusz van benne eSIM támogatás, és van egy Type-C csatlakozónk, ami viszont csak 2.0-ás. Itt azért érezni, hogy nem akarták nagyon feltolni a csúcskategóriába ezt a telefont. Na most, hogyha hardveresen nézünk rá, akkor azt mondhatjuk, hogy van benne egy Snapdragon 8 Elite, de nem a Gen 5, hanem csak a sima, ami hát bőven elég egyébként, és ugye a Honor alapvetően a Magic 8 Pro-nál mutatta, hogy nagyon jól szoktak lenni hőkezelésben. Most ez annyira nem sikerült jól, tehát azt mondanám, hogy nem kiemelkedő, van benne nyilván passzív hűtés, és megpróbál valamennyire helytállni így a nagy forróságban is a készülék, de nyilván az történik, hogy ha igazán derekasan meghajtod, akkor vissza fog skálázni. Ugyanakkor viszont még a visszaskálázott tempóval is bőven elég a teljesítmény arra, hogy bármit elfuttassál rajta, nem fognak döcögni a játékok, nincsenek akadások, teljesen smooth a menü, szóval, hogy ilyen szempontból rendben vagyunk, és ha már a menüről beszélünk, akkor mondjuk el, hogy ugye egy Android 16-ra épülő macOS 10 van benne, és nagyon sok az Apple-ös áthallás. Nem csak abban, hogy van benne ez a Liquid Glass-ra jellemző áttetszőség, hanem abban is, hogy mennyi ilyen kapcsoló, meg menüpont, meg értesítési függöny, meg mennyi ilyen hasonló kis áthallás van, nem is beszélve ugye a mágikus kapszuláról, ami a dinamikus szigetnek a hondoros megfelelője, de azért ez nem egy rossz menürendszer, csak nekem az volt a furcsa, hogyha már ennyire, hát ugye az Apple volt a mérce, akkor miért nem volt ugyanabból a szempontból mérce az is, hogy ne tömjék tele kéretlen alkalmazásokkal, mert a tesztkészüléken nagyon sok olyan alkalmazás volt, amire semmi szükségünk nincsen, például a Temu, vagy 3 darab ilyen teljesen lényegtelen játék, de aztán ugye mondták emberek, akik már vásároltak ilyen készüléket szolgáltatónál, hogy az egy kicsit letisztultabb, tehát kevesebben a kéretlen alkalmazás. Minden esetre lehetett volna ilyen szempontból egy picit követni az Apple-nek a stratégiáját, és nem belerakni egy csomó előre telepített appot. Na most az van, hogy kínálnak hozzá 6 év szoftverfrissítést, az király, remélhetőleg fogják is tudni tartani, és egyébként pedig a másik észrevételem a menürendszerrel kapcsolatban, hogy tele van hányva AI-jal, az is AI, ami nem AI. Tehát, hogyha beütöd a keresőbe, hogy AI, akkor több mint 20 találatot fogsz kapni mindenféle AI funkciókra. Ezeknek a nagy része csak el van nevezve AI-nak. AI fényerő állítás, hát az nem AI, meg azt is AI-nak tekinti, hogy a fotózás közben, ha ökölbe szólítod a kezed, akkor elő egy képet, 10 éve tudják a telefonok, amikor még az AI-nak se híre, se hama nem volt mobilos körökben. Szóval, hogy ez abszolút túlzás, és ez azért bántó egy picit, mert egyébként, hogyha az AI funkciókat nézzük, akkor egyáltalán nem rossz a Honor megoldása. Ugye két felé szoktuk ezeket bontani, vannak a vizuális AI dolgok, meg a szöveges AI dolgok. De a szövegesnél az van, hogy kisebb nyelveket is támogat, mint amilyen a magyar, de nem mindenben, mert például a diktafonból nem tud leíratot csinálni. Ugyanakkor például, amikor szöveget írsz, akkor át tudja formázni, meg ki tudja javítani a helyesírási hibákat, van élő hívás közbeni fordítás magyar nyelven is, ami teljesen jól működik. Szóval, hogy egyáltalán nem rossz ebből a szempontból ez a dolog. Vannak ilyen AI emlékek, ami screenshotot csinál és adhat hozzá egy hangjegyzetet, tehát egy csomó olyan apróság benne van. Nagyon szeretjük továbbra is a Magic Portált, ami egy kontextuális ilyen oldalra előhúzható sáv, ahol könnyen tudsz tartalmakat dobálni másik alkalmazásokba, ez például tök jól működik, és a vizuális AI-nál pedig ugye, hát ennek a számozott szériánál, a Honor 400 Pro-nál volt az a nagy újdonsága, hogy állóképből tudott videót csinálni, ezt most továbbfejlesztették, most már 8 másodpercet tud csinálni, és adhat hozzá promptot, tehát nem csak az van, hogy itt egy állókép, csinálj vele valamit, és aztán valami lesz, hanem megadod az állóképet, vagy az állóképeket, mert többet is össze tudsz fűzni, és írhatsz neki valami szöveges dolgot, és akkor azt megpróbálja reprodukálni. Hát ezek nekem nagyon nem sikerültek mindig jól. Itt azt kértem például, hogy a fickó fejeljen egy gólt, hát olyan lett amilyen, de elmentem ilyen hülyéskedős irányba is. Itt azt kértem, hogy szálljon le egy UFO,
az mondjuk egész jól sikerült neki, és volt egy olyan is, hogy magamat fotóztam, és azt kértem, hogy sétáljon hozzám oda egy szupermodell, és csókoljon meg, és ezt csinálta belőle. Szóval, hogy el lehet ezzel bohóckodni, de igazából mindig az volt a fejemben, hogy most mennyi erőforrás használok el erre a hülyeségre. Úgyhogy nyilván ez egy olyan dolog, amivel lehet marketingelni telefon, de hogy a tényleges hozzáadott értéke az relatív alacsony. Egyébként, hogyha kép manipulációról van szó, kép nagyobbításról, felskálázásról, javításról, emberek eltüntetéséről a képről, akkor relatív ügyes, nincs vele semmi különösebb probléma. Szóval, hogy úgy összességében az AI eszköztár az korrekt, majdnem, hogy teljes, jól is működik, éppen ezért éreztem túlzásnak és feleslegesnek, hogy bele volt szórva még egy csomó olyan funkcióra és az AI megnevezés, ami igazából nem AI. Na, de ha már a menüről tartunk, meg ugye a rendszernél, azt is el kell mondjam, hogy nagyon-nagyon sokféleképpen testre szabható ez a telefon, rengeteg módon lehet paraméterezni a megjelenését, nagyon jó pofák, van benne egy nagyon jó pofon funkció, például az van, hogy ennél a készüléknél nincs állandó Always On Display, vagyis egy pár másodperc után sötét lesz a kijelző. De ha ránézel a telefonra, akkor visszajön az Always On, és szerintem ez egy tök jó megoldás, egy jó kompromisszum a tekintetben, hogy óvják az üzemidőt, de mégiscsak, hogyha akarsz valamit a telefontól is ránézel, akkor felbukkan az Always On Display, és látod az értesítéseidet. Nem mondom, ez a legjobb megoldás, de hogy mondjam, valamit adnak is, amellett, hogy elvették a ténylegesen Always On-t. Szóval, hogy menürendszerileg egyébként rendben vagyunk, és hát ugye nagy kérdés az volt, hogy hol lesz kompromisszum a Magic 8 Pro-hoz képest, és az egyik ilyen dolog az mindenképpen a kamera. Ugye itt is 3 szenzorunk van, a 200 megapixeles a főkameránk, ami nagyon jól hangzik papíron, de ez ugyanaz a 200 megapixeles szenzor, mint amit a Magic 8 Pro használ a zoom kamerához. Ezért aztán a 3,5-szeres zoom kamerához ők meg ide passzintottak egy 50 megapixeles, kicsit gyengébb, kicsit kisebb szenzort, egy Samsung szenzort, és van egy 12 megapixeles ultraszélesünk, ami hát már papíron se ígér sokat, de egyébként elég jó mögött az algoritmus, szóval nem annyira gyász. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy kamerás fronton így látszik, hogy hol van megvágva a büdzsé, de nem kell kétségbe esni, mert a főkamerával nappal nagyon jó képeket tudsz csinálni. Éles, szaturált, rendben vannak a színek, kirobbanóak, tényleg le akar mászni a kép a kijelzőről, jó fotókat lehet vele csinálni. Az esti időszakban szintén elég jó, nem mondom, hogy ez így a mezőny legjobb esti kamerája ebben a 350 000 forintos ársávban, de bőven benne van abban, amit elfogadhatónak tartok, szóval a főkamerával igazából semmi problémám nem volt. Amikor elkezdesz fölfelé menni zoomolásnál, ugye van egy kétszeres értéke, szenzor zoomból csinálja a főkamerából, és az is nagyon ügyes, tehát hogy abból a 200 megapixelből van tere arra, hogy meg adata, hogy rendesen össze tudjon rakni egy 12-16 megapixeles képet, és jó lesz a minősége, tehát a kétszeres zoomot bőven lehet használni, és hogy mondjuk eléred a 3,5-szeres értéket, akkor vált a szenzor, megkapod a dedikált zoom szenzort, ami nappal szintén elég jó, de ott már azért puhába lencserajzolat, ott már van, hogy bizonyos részletek összemosódnak, de még mindig azt mondom, hogy nagyon nyugodtan lehet használni, és este sem jön zavarba, tehát, hogy még az esti képek is 3-szoros zoommal rendben lesznek. Tovább tudsz menni, meg aztán egyébként egész 100-szorosig, de semmi értelme nincsen, és nappal a 6-szorost is még lehet használni, de este már inkább maradjál a maximum 3-szorosnál, és főleg akkor, hogyha statikus témád van, mozgó témán azért majd zavarba jön a zoom szenzor este, és az ultraszéles 12 megapixeles megoldása pedig papíron nem nézett ki jól, de a gyakorlatban azért egyáltalán nem rossz, nappal egyébként oké, este azért már ott előjönnek a hibák, meg ott látszik, hogy nagyon sokat dolgozik az algoritmus, hogy valamit kihozzon a felvételekből, de nem írnám le. Tehát, hogy azt mondanám, hogy abból a szempontból is helytálló az a kamera produkció, amit hoz. Ha videózol, akkor 4K30-ban, mind a 3 látószöggel videózni, ez egyébként király. A főkamera jó, tehát a főkamerával nappal nagyon jó kis felvételét lesznek, picit lehetne a stabilizátor finomabb, de egyébként nincs vele probléma. A zoom kamera nappal is már elkezd fókuszhullámzásról szenvedni, ami szerintem nem megengedhető ennyi pénzért, és az mindenképpen egy algoritmusos hiba, amin muszáj lesz majd javítaniuk. Az ultraszélesre pedig nappal relatív rendben vagy, este változik a sztori, este a főkamera is egy picit bizonytalanabbá válik fókusz kapcsán, a zoom kamera nagyon elkezd fókuszt veszteni, az ott már nem lesz használható, főleg, hogyha szemből jönnek a fények és mozogsz is egy picit a telefonnal. Az ultraszéles kamera pedig kifejezetten gyengévé válik az esti környezetben, tehát azt mondom, hogy nappal mind a 3 látószöggel lehet normális videókat venni, este viszont tehát főleg a főkamerát érdemes használni.
Az előbb kameránk szuper, tehát hogy tényleg azt tudom mondani, hogy egyrészt jó a háttérszeparáció, másrészt rendben vannak a tónusok, és végre nem azon, hogy gyárilag be van kapcsolva, hogy olyan bőrelmosás az emberen, hogy 20 évvel fiatalabbnak néz ki, hanem őszintén annyinak nézek ki a képeken, mint amennyi igazából vagyok, és ez szerintem oké. Videózni nappal rendben lehet vele, este viszont kásás lesz a kép, tehát az előbb kamerával az esti időszakban nem feltétlenül érdemes dolgozni. Na, adatkommunikációs frontra térjünk át egy rövid időre. Ugye a 2.0-es Type-C-ről esett szó, de ami jó hír, hogy van infraport hátul, és ehhez van egy távirányító szoftver is, ami tök hasznos. Egyébként Wi-Fi 7, 5G és az összes többi cucc benne van, kivéve az UVB-t, de ezt meg lehet neki bocsájtani. Üzemidő kapcsán pedig az a szitu, hogy ugye megvan ez a 6400 mAh akkumulátor, egy 80 wattos vezetékes töltésplafonnal, ez nekünk nem jött ki a PD 3.1-es töltőnkkel, de 66 wattig fölmentünk. Ez azt jelenti, hogy kb. 50 perc alatt 0-ról 100%-ra fel lehet tölteni a telepet, és miután ez egy relatív nagy telep, ezért elég sokáig is bírja, egy nap simán benne van, még akkor is, hogyha túlhasználod, de takarékos használattal egy másfél-két napot ki lehet belőle hozni, ami abszolút versenyképes, és hogyha megveszed a Honornak a saját töltőpadját, akkor 50 wattos vezeték nélküli töltési lehetőséged is van. Na, de eljött az összegzés ideje. Ugye az van, hogy itt van egy számozott Honor telefon, ami közelít a Magic szériához. Egyre közelebb és közelebb kerül az évek során. Ez azt jelenti, hogy árban is közelít, de még mindig van köztük egy Magyarországon egy 100 000 forintnyi különbség, Európában is egy 200-300 eurós különbség van a Magic 8 Pro és a Honor 600 Pro között, és hogyha azt kérdezed, mik a kompromisszumok, akkor ugye a 2.0-as Type-C az egyik kompromisszum, a direkt gyengébbre vett kamerarendszer, másik kompromisszum, a nem 100%-osan csúcskategóriás chipset a harmadik kompromisszum, de egyébként, ha azt mondod, hogy összeszerelési minőség, kijelző, méret, akkumulátor, tölthetőség, üzemidő, akkor egy csúcskategóriás telefon tartasz a kezedben. Viszont pont azért, mert ez egyébként nem sikerült rosszul, sőt, ez szerintem egy kifejezetten jó telefon, ezért aztán különösen bántó, hogy nagyon akarnak hasonlítani az iPhone-ra. Tehát, ha tudsz csinálni egy ilyen színvonalú készüléket, akkor igazából nincs arra szükséged, hogy egy másik gyártó telefonjára hajazzon ez a telefon, hanem lehetne valami egyedibb, lehetne valami stílusosabb, lehetne valami honorosabb, és nem egy olyan telefon, ami úgy akar kinézni, mint egy Apple. Szóval, hogy ebből a szempontból ez nekem egy kicsit ilyen furcsa, meg visszás, meg csalódásnak is mondhatnám, és gondolom azt is egyébként, hogy ez nem feltétlenül fog tetszeni az összes európai piacnak, és lehet, hogy emiatt vásárlókat is bukhat a Honor. Nem tudom, hogy mennyit nyernek, tehát, hogy akarok egy olyan telefon, mint az iPhone, de nincs annyi pénzem, veszek inkább egy Honort, ez nekem egy kicsit fura, szóval, hogy nem tudom ennek mi lesz a vége, de majd nyilván kimérik, kikutatják, megnézik az eredményeket, aztán lehet, hogy a következő, a Honor 800, azon nem fog úgy kinézni, mint egy Apple, de egyelőre úgy ebből a szempontból ez van. És a másik problémám, hogy ezen a pénzért, amit elkérnek érte, és én nem azt mondom, hogy ez nem éri meg, hanem azt mondom, hogy 350 000 forintért, vagy 800 euróért a piacon, azért van nagyon sok konkurens modell. Xiaomi 17, Galaxy S26, Vivo X300, vagy ugye adott esetben lehet mondani a Google Pixel 10 Pro-t is, és ezek mind nagyon remek telefonok, nem is beszélve a Motorola Signature-ről, ami egy kifejezetten különleges készülék, szóval, hogy bőven nagy választék van, nagyon sokféle készüléket tudsz venni, A-kategóriás, patinás cégektől is, nem biztos, hogy egy iPhone-nak kinéző Honor lesz a választásod. De ezt mindenkinek a saját értékítéletéről bízom. Én azt gondolom, hogy ez a telefon egy jó telefon, hosszú távra szól, rendesen össze van rakva, nincs kirúgó hibája, tényleg egy korrekt jószág, de nem különleges és kiemelkedő a mezőnyben, ha csak nem azzal, hogy úgy néz ki, mint egy iPhone. Ennyi fért ebbe a Rapid tesztbe. Aki már fel volt iratkozva, annak nagyon köszönöm a belém fektetett bizalmat. Ha még nem voltál feliratkozva, és azt gondolod, hogy nem lenne ez haszontalan, akkor itt van körülöttem egy csomó gomb, megnyomod az egyiket, és fel lesz iratkozva, halleluja. Mindenki másnak pedig nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, tartsátok még jó szokásotokat, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!